The reading is from 1 Timothy 2, from verse 9 through to 15. Olvassuk Istennek igéjét Timóteus levél, 1. Timóteus levél 2, 9-től 15. részig. I want men everywhere to lift up holy hands in prayer without anger or disputing. Azt akarom tehát, hogy a férfiak mindenütt bűntől tiszta kezeket felemelve imádkozzanak, harag és kételkedés nélkül. I also want women to dress modestly, with decency and propriety, not with braided hair or gold or pearls or expensive clothes. Ugyanígy az asszonyok is tisztességes öltözetben, szemérmesen és mértékletesen ékesítsék magukat. Ne hajfonatokkal és arannyal, gyöngyökkel vagy drága ruhával, hanem azzal, ami azokhoz az asszonyokhoz illik, akik istenfélőnek vallják magukat. Jó cselekedettel. But with good deeds appropriate for women who profess to worship God. A woman should learn in quietness and full submission. Az asszony csendben tanuljon, teljes alázatossággal. I do not permit a woman to teach or to have authority over a man. She must be silent. A tanítást azonban az asszonynak nem engedem meg, sem azt, hogy a férfin uralkodjék, hanem legyen csendben. For Adam was formed first, then Eve. Mert Ádám teremtetett először, and Adam was not the one deceived, it was the woman who was deceived and became a sinner. Éva csak azután teremtetett, és nem Ádámot vezette tévútra kísértő, hanem az asszonyt, és ő esett bűnbe. But women will be kept safe through childbirth if they continue in faith, love and holiness with propriety. Mégis megtartatik a gyermekszüléskor, ha megmarad józanul a hitben, a szeretetben és a szent életben. Amen. It's my turn, yeah. Before I begin, I should say thank you for such a wonderful passage for me to preach to you from. Köszönjük ezt a csodás részt, hogy erről kell prédikálnom. I had the option of this Monday or next Monday, and maybe I should have chosen next Monday. Lehetőségem volt választani a mostani, illetve a következő. Anyway. Lehető következő kellett volna választanom. Men pray, women dress appropriately, and ladies, please be silent. A férfiak imádkozzanak, a nők megfelelően öltözködjenek. A hölgyek maradjanak csendben. Well, it's obvious that there was a problem with some women in the church, and Paul needed to talk to Timothy about it. Nyilvánvaló volt valami konkrét probléma a gyülekezetben az asszonyokkal, amiről Pálnak beszélni kellett Timóteushoz. Women. Asszonyok. I did some study some years ago in the book of Ecclesiasticus in the Apocrypha. Valamikor régen tanulmányoztam az apokrif irodalmat, azon belül pedig Jézus Sirák fia könyvét. There Ben Sira had a very simple answer to the problems in the world when he says, ebben az ókori könyvben Ben Sira egy nagyon egyszerű választ adott a világban megtalálható összes bajra. He said, of the woman came the beginning of sin, and through her we all die. Az asszonytól indul el útjára a vétek, az ő bűne miatt halunk meg mindnyájan. There you have it in a nutshell. Egy dióhéjban ennyi. Problem solved. A probléma megvan oldva, ugye? Maybe not. Vagy mégsem. Let me immediately say that this passage is not about the ordination of women, however you translate that, to either the eldership or to ministry, although some have, they have some connection, that might be argued. Hadd mondjam először azonnal, hogy ez a rész nem a nők felszenteléséről, a nők presbiterségéről, illetve a női lelkészségről szól. Mégis van hozzá némi köze, ahogy néhányan ezzel próbáltak érvelni. It's clear that in these verses in 1 Timothy 2 following, we are dealing with a problem in the local church, and that problem is about the behavior of some of the women members and men too. Nyilvánvaló vagy tiszta az, hogy a Timóteushoz írt első levél második részének ezen versei egy konkrét gyülekezetben jelentkező viselkedéssel kapcsolatosak. It's about order in congregational worship. A dicsőítő, illetve a gyülekezetben való rendről van itt igazából szó.
It may well have a bearing on the position of women in the church, but to give a definite answer on the matter of female ordination, we'd need to look at other biblical passages, and you will be relieved to know that tonight I will not be doing that. Lehet ugyan köze a nőknek a gyülekezetben betöltött szerepéhez is, ez a rész, de hogy ebből egyértelmű és végleges választ kapjunk a nők lelkésznek való felszentelésére, ahhoz más bibliai részeket is tanulmányoznunk kell. Nos, ezt nem fogjuk ma este megtenni. As you read through 1 Timothy 2, you begin to understand this is about order in the local gathering of God's people as they meet for worship. There's a problem in the church, so what's new? Both men and women are causing problems. Amint a Timóteushoz írt levéle részét olvasom, arra következtetek, hogy problémák vannak a helyi gyülekezet dicsőítésre való összejövetelének a rendjében. Gond van a gyülekezetben. Mi az újdonság ebben? Úgy a férfiak, mint a nők okozzák ezeket. So Paul speaks to the men. Pál először a férfiakhoz szól. There were anger and argument among the men that was causing friction. Their attitude to each other was contributing to the disruption of the church's worship services, and it would appear that they were not the leaders that they should have been. So much so that their prayers were not God-honoring. Harag és vitatkozás volt a férfiak közt, és ez komoly feszültséget okozott. Egymáshoz való viszonyuk hozzájárul a gyülekezet dicsőítő feladatának megszakításához is. Úgy tűnik, nem olyan vezetők, mint amilyennek lenniük kellene. Az imádságaik például nem Isten dicsőségére szolgálnak. First he says that prayer that is acceptable must come from godly hearts. Pál arról beszél először, hogy a megfelelő vagy elfogadható imádság istenfélő szívből kell fakadjon. And the physical lifting of hands was important in the Jewish act of prayer, because clean hands were a symbol of the condition of the heart. A felemelt kézzel való imádkozás a zsidó imádságformának fontos része. A tiszta kezek a szív tiszta állapotáról szólnak, illetve azt szimbolizálják. And the early church understood such purity to be a condition of accessible prayer. Az ókori egyház tudta, illetve akkor is tudták, hogy a szívbéli tisztaság az elfogadott imádságnak a feltétele. And when we pray, our communication is with a holy God. So he requires that we deal with our sin before making our approach to him. So confession in worship is important. Tehát amikor imádkozunk, akkor a Szent Istennel kommunikálunk. Ezért először a bűneinkkel kell foglalkozni, mielőtt eljárulnánk. A bűnbánat minden istentiszteletben nagyon fontos. And so second, he says prayer that is acceptable must come from a people in right relationship with one another. Másodszorban Pál azt írja Timóteusnak, hogy az imádság csak egymással helyes viszonyban lévő emberektől elfogadható. And for this reason Paul adds the stipulation that our prayer should be without anger or disputing. Ezért Pál kihangsúlyozza, hogy az imádság harag és vita nélküli legyen. Simply put, difficulties in our relationship with God or in our relationship with fellow believers can hinder the effectiveness of prayer. Egyszerűbben megfogalmazva, imádságaink hatékonyságát meggátolhatja, illetve akadályozhatja Istennel, illetve a hívőtársainkkal való rossz viszonyunk. I could give you examples of this very thing, but enough to say that we all ought to work for good relationships in our congregations. Több példát is tudnék erre adni, de elég ha azt mondom, hogy mindnyájunknak azon kell fáradozni a gyülekezetben, hogy jó kapcsolataink legyenek. And surely that does flow from Jesus' command to love our neighbor as ourselves, and is such an important witness to the very Christian gospel. Természetesen Jézus felebarátokra vonatkozó tanításából, parancsolatából származik ez is. Azt mondja, hogy szeresd felebarátodat, mint önmagadat. Then the woman. És most jönnek a nők. And we should note immediately that we are in a patriarchal world where a woman's position was well defined and didn't have the same status as men. Kezdetben megjegyzem azt, hogy ez egy patriarchális társadalomban hangzott el, ez a tanítás, ahol a nő szerepe jól meg volt határozva, nem volt ugyanaz a státusza, mint a férfinak. Men were the leaders in society, women were uneducated, so they had not the background to teach
or to lead. A férfiak voltak a vezetők, a nők pedig iskolázatlanok és tanulatlanok. Tehát nem volt a vezetéshez és a tanításhoz való hátterük. And even for Paul to say that women should be allowed to listen and learn was a significant development in the position of women in the church. Már az a tény, hogy Pál megengedi, hogy a nők hallgassák a tanítást és tanuljanak, egy hatalmas engedmény volt, ami a státuszukat, illetve helyüket illeti. So he says to them, dress appropriately. Azt tanítja nekik, hogy öltözzetek megfelelően, odaillően. One source of the disruption was caused by the way women were dressing. Az egyik konfliktus forrás éppen a női öltözékből fakadt. They should dress modestly with decency and respectability. Szerényen, illendően, tisztességesen kellett volna öltözködni. Some commentators suggest that the tone of this instruction is really sexual. Egyes igenmagyarázók azt sugallják, hogy ez a rész, ez alapvetően egy szexuális jellegű hangsúlyt hordoz. But perhaps the more acute problem was that of the insensitivity of women flaunting their dress, their jewelry, their hairstyles in a way that hurt the feelings of the poor and it all disturbed the church. Valószínűbb ennél az, hogy sokkal nagyobb gond volt azzal, hogy egyes nők a ruhákat és az tehát a ruháikat, öltözékeiket és ékszereiket érzéketlenül kihívóan, kérkedően viselték. Oly módon, hogy a szegények érzéseit ezzel zavarták. And so a newcomer of modest economic means could not help but feel a sense of inferiority. Egy szegényebb vagy szerényebb anyagiakkal rendelkező újonnan új gyülekezeti tag kisebbségérzését erősítette, és nem segítette a beilleszkedésben. And according to Paul's instruction, what is to be noticeable about Christian women and men is not showy clothes, but their way of life. Pál utasításai szerint, ami figyelemre méltó, az nem a keresztény férfi és nő feltűnő vagy kirívó öltözéke, hanem az élete. And good deeds speak of genuine Christianity, the lifestyle that flows from out of a faith in Christ. A jó cselekedetek tanúskodnak az igazi kereszténységről, és a Krisztusban való hitünkből fakadó stílusunk, éles stílusunk. And this is the appropriate dress for those who profess to be Christians, who they are, rather than what they look like. Ez a megfelelő öltözék azoknak, akik kereszténynek vallják magukat, és nem az, ahogy kinéznek. And I think it's worth saying that in today's world, our words need to be supported by changed lives and lifestyles. Megemlítem azt, hogy a mai világban a szavainkat, illetve a szavunkat megerősíti a megváltozott életünk, illetve az új életmódunk. He says there to learn in quietness. A másik üzenet, amit Pál mond, az, hogy az asszony csendben tanuljon. Now these women would have been uneducated. It would have been unlikely that they could read. Unlike the men, they would have had no formal education. So if they were to learn, they needed to be taught by the men who were educated. Most ezek a nők valószínűleg abban a korban tanulatlanok voltak, és valószínűtlen, hogy olvasni tudtak volna. A férfiakkal ellentétben nem volt formális oktatás sem, tehát tanult férfiaknak kellett őket tanítani. Some suggest that the problem was that the woman had been influenced by a false teaching that was going around, and they had brought these ideas into the church meetings and were determined to pass these on as truth. Like Eve, he says, these women had been deceived by false prophets, and the false teaching may well have been about the resurrection. Egyes magyarázók szerint a gond az volt, hogy a nők hamis tanítások befolyása alá kerültek. Ezeket magukkal hozták a gyülekezeti alkalmakra is, és mint igazságokat akarták továbbadni. Mint Évát, őket is hamis proféták tévesztették meg, valószínűleg a feltámadással kapcsolatosan. In 2 Timothy 2:18, there are two people, Hymenaeus and Philetus, were saying that the resurrection had already taken place. And that was the destroying the faith of other people. Because if the resurrection had already taken place, why were they still around and alive? If some of the women were saying this, then they were upsetting the whole community of faith.
hogy mi ez a tanítás. A Timóteushoz írt második levélben olvassuk, hogy Himenaus és Filetus azt tanították, hogy a feltámadás megtörtént már, és ezzel az emberek hitét tették tönkre. Ha a feltámadás megtörtént volna, akkor miért voltak mégis körülöttünk? Ha az asszonyok ezt mondták, azzal a hitközösség hitét zavarták. So you may not teach or have authority over a man. A harmadik tanítás Páltól: a tanítást az asszonynak nem engedem meg, sem azt, hogy a férfin uralkodjék. So what was a woman to do? Akkor mit tegyen egy asszony? And today, among those who take the Bible seriously, two main positions have emerged in the discussion of this passage and its implications. Manapság azok között, akik a Bibliát komolyan veszik, két határozott álláspont alakult ki, ami ezt a részt illeti, illetve annak a következményei. One position prohibits women from teaching and holding any authority over men, and within the worship setting, their appropriate role is that of learner. Az egyik álláspont szerint a nőnek meg kell tiltani, hogy tanítson, illetve azt, hogy hatalommal rendelkezzen a férfi fölött. Az istentiszteletben a megfelelő szerepe a tanulás. So women will be quiet during the teaching portion of the service. That is, they will not teach or question, and they will be fully submissive to men's authority in the teaching. Az asszonyok csendben vannak a tanítása alatt, legalábbis a gyülekezeti életnek ebben részében. Nem tanítanak és nem kérdeznek. Teljesen alárendelik magukat a férfiaknak. And the second position insists that this passage contains a temporary restraining order issued to curb the activities of a group of women who were teaching this resurrection heresy in Ephesus. A második álláspont az, hogy Pál utasítása ideiglenes jellegű, és egy konkrét női csoport cselekedetei ellen szól, akik az efézusiaknak a feltámadással kapcsolatos tévtanításokat hirdették. Így könnyen érthetővé válik a nőknek a tanulásra való felszólítása. So the relegation of women to the role of learners who must be quiet and submissive to male authority represents a local rather than a universal rule. Tehát ez egy lokális, helyi jellegű kérés, és nem egy egyetemes értékű. And similarly, the prohibition from teaching in verse 12 was a stopgap measure, and the reference to holding authority over a man is better understood as wrongfully usurping authority. Hasonlóképpen a tanítástól való eltiltás a 12-es versben egy szükségmegoldás, és az utalás a férfiak fölötti uralkodásra jobban érthető, ha jogtalanul bitorolt hatalomról beszélünk. And the background of the word translated authority means that the woman should not domineer or boss men around in the church. Az autoritást jelentő görög szó hátterét tekintve sokkal inkább azt jelenti, hogy a nő ne domináljon, ne főnökösködjön a férfi felett a gyülekezetben. And that reference to Adam and Eve is really about marriage relationships and not really appropriate for discussion and leadership of the church. Az Ádámra és Évára való hivatkozás a házasság kapcsolatáról szól igazán, nem a gyülekezet vezetését illeti. If men are to have authority over women because they were created first, then why doesn't the animals have authority over humans, for they were created before the human beings? Ha a férfiak hatalmi helyzetét a teremtés elsőbségéből vezetjük le, akkor az állatoknak miért nincs elsőbség az emberek felett, hiszen őket hamarabb teremtette az Isten. And the important thing in Genesis 2 that we should note carefully, the movement within the chapter is not from the superior to the inferior, but from the incomplete to the complete. Ha a teremtéstörténet hivatkozott részét értelmezni akarjuk, akkor figyeljük meg, hogy nem a felsőbbrendű felől tart az alsóbbrendű felé, hanem a tökéletlen felül a tökéletes felé. And so the chapter emphasizes the oneness and harmony that exists when men and women come together. The man doesn't feel complete either in himself or with the companionship of creatures that are subordinate to him. Men and women complement each other. Ez a rész kihangsúlyozza az egyedülállóságon és a férfi-női együttlét.
A rész hangsúlya a férfi-női együttlét harmóniáján és az egyedülállóságon van. A férfi nem érzi magát teljesnek, befejezetnek, sem önmagában, sem az alárendelt teremtmények társaságában. A férfi és a nő kiegészítik egymást. And this phrase, saved through childbearing. Most van az a rész, a 4. rész, megtartatik a gyermekszüléskor, ha megmarad józanul a hitben. This seems strange to 21st century ears, and it's really very difficult to understand. Ez egy 21. századi fülnek nagyon furcsának hangzik, és nehezen érthető. Sorry, the background and the language is hard to understand. A háttér és a nyelvezet is nehezen érthető. And yet it is surely affirming that women have a role in the future of the human race. And with that background of Adam and Eve sinning, some have understood the Greek sentence to denote the birth, that is, the birth of Christ as the future reversal of the curse of the Garden of Eden. That's the childbearing. Ami biztos, hogy egyértelműen beszél arról, hogy a nőnek szerepe van az emberi faj jövőjében. Az Ádám és Éva bűnbeesése történetének hátterét ismerve, egyesek a születés görög szóban Krisztus születését vélik meglátni. Az édeni átok eljövendő visszafordítóját. And really refers to Genesis 3, where it says, I will... Az 1 Mózes 3-ra hivatkozik. I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Ahol azt mondja az Isten igéje, hogy ellenségeskedést támasztok közted és az asszony között, a te utódod és az ő utódja között. Az ő a fejedet tapossa, te pedig a sarkát mardosod. So the passage, men pray, don't argue. Szóval az a rész, hogy férfiak imádkozzatok és ne vitatkozzatok. And women, be aware of your influence and don't become overbearing and asserting your calling. És hölgyek, legyetek figyelmesek a befolyásotokra. Ne akarjatok erőszakosan kifejezni az elhívásotokat. And so men and women should realize the significance of their witness when we work to complement one another in the work of the church. Férfiak és nők, tudatosítsátok a tanúság jelentőségét, amikor dolgoztok, egymást kiegészítve az egyházban. Mindnyájuknak... We all have particular gifts and abilities as we work together to see God's kingdom come. I'll finish there. Mindnyájunknak vannak személyre szóló és részleges ajándékaink és képességeink, amivel Isten országának elközeledtén dolgozunk. It's a difficult passage, and I hope that some of the things I've said have helped you to think your way through it. It's very much a passage about men and women, I believe, being complementary and working together. Ez egy nagyon nehéz rész, remélem, hogy a lényeget megértettétek belőle. Óvatosnak kell lennünk, hogyan olvassuk ezeket a verseket, és értelmezzük a mai modern világban. Nagyon könnyen ki lehet ragadni a kontextusból őket. És fel lehet használni olyan érvelésben, melyre nem igazán célszerű. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen.